kódex másoló elődeimért. Aranybetűn át, ím táborába száll hadával a Szűzmáriás király. Aranybetűn át vérzik és vonul, zászlói alján halhatatlanul. Hisz én egyébre sem jó, halovány, főfájásával bajlódó leány, gyertyaviasznál lágyabb tagjaim, másolgatással múlnak napjaim. Aranybetűn át nézi, hol talál, kerít nyergébe sietős halál, bordáin át, amíg a szél gyalul, erszényem, ollom, elhagy válaszul. Csak liberek vadgönce lenglobog, kormos sejem húzatban rengadob, kimúl a szép tevő lant, hóba sárba lelóg az angyal két ügyetlen szárnya, s a rongyé cum deo pro patria, még életé, de már halálfia. Et cum fába, bolond pár erejét próbálja négy levélbe fúlt kerék, a szent, a rongyos életért, mivel az úton a keréknek menni kell, míg el nem vész magától semmiért, s a vizen át kabátot fúj a szél. De túl beomló kemencék sötét torkából dől az édes szilva még, de földi vermekből kikél a nap, ha költeni indulnak a ludak, de férfi, nő, attól még egybevág, hogy félre dűlt Mohácsnál a világ. S venéciai csipkék vérzenek, kallódnak volt bizalmas levelek. Elhíresülnek viaszbábok a szívükben tűvel, ó, Szent Szűzanya! Repít nyergében sietős halál, pohár rehed a tűzben, angyal áll, a könnyező gyertyák alatt sötét orcájú, szárnya olvad róla, ég, lángol a gyertyakör, viasz-e, vér-e a nagyságos fejedelem pecsétje. Felgyúlt pünkösdi rózsák szirmai most kezdtek el mögöttem hullani, derékig már sziromban a hegyek, repít a rém, csontúja rámered, gyalul a szél, kapaszkodom bele, és felnyílik a föld minden sebe. Ezé a földé, és míg szembe jő, felfelveti sötétjét az idő, de széjjel vált hegyen átér a had, in eternum et, vérrel vízfakad. Aranybetűn át, im táborba száll hadával a Szűzmáriás király. Halál nyergéből álmodom vele, hogy felnyílik a föld minden sebe. Telérekben ragyognak majdani álmok, megcsókolt, eltört kardjait.